Szerencsés Antal jelenleg Magyarországon élő szabadkai polgárnak 21 néhány munkaéve van, amit Szerbiában szerzett, és még néhány, amit Magyarországon. Nyugdíjban a magyar törvény alapján vonult, és állandóságát is Magyarországon kapja. Most változtatni kíván, ezért jött el a két ország nyugdíj és rokonbiztosítás alapjának, szabadkai fogadónapjára. A kérdés, ami legfontosabb volt a számomra, az, hogy 65 éves kort betöltöttem, több mint 20 év munkaviszonyom van Szerbiában, hogy tudok én nyugdíjat kapni itt, hogy mit kell benyújtanom, hogy is minden tanácsot megkaptam, minden papírt el kell küldeni, majd el lesz rendezve, és úgy szeretném rendezni a nyugdíjat, hogy itt Jugoszláviában vagy Szerbiában költsem el a pénzt, úgyhogy ne küldjék magyarba, és akkor össze-vissza váltogassuk. A szabadkai ingyenes tanácsadó napra 10 év néhányan jelentkeztek. Úgy most vagy. Mindig lehet jobb és több. Immár harmadik éve tartunk évente 2 fogadónapot, és azt szeretnénk, hogy ezek napok száma, de az érdeklődők száma is nagyobb legyen. Nem is semmi volt. Itt, mikor tanácsadó napot tartunk, akkor a magyar jogszabályok alapján a magyar nyugdíjbiztosítás, a szerb szabályok alapján pedig a szerb nyugdíjbiztosítás elmondja személyre szabottan, hogy melyik ügyfélnek, melyik országban milyen nyugdíjösszeg jár. Ugyanis mindkét országban más szabályok vonatkoznak, más korhatár van, ezért most itt egyszerre megtudták, és hát ugye volt is, aki csodálkozott, hogy van olyan 3-4 év, amikor csak az egyik országból kap nyugdíjat valaki. Így most ez rendeződött. A Magyarországos Nyugdíjbiztosítási Főigazgatóság és a Szerbiai Nyugdíj és Rokonbiztosítási Alap hivatalnokai legközelebb jövő májusában Szegeden tartanak ingyenes tanácsadói napot, ahol elmondásuk szerint a szabadkainál sokkal nagyobb az érdeklődés azok körében, akik Szerbiában és Magyarországon is szereztek munkaéveket, nyugdíjukat pedig az említett országok egyikében kívánják felvenni.